Mi magyar horgászok rendkívül szerencsések vagyunk, hiszen nagyon sok jó horgászvizünk van. Találunk jó horgászvizet a lakóhelyünkhöz közel, akárhol is lakunk az országban, de akarunk, átutazhatunk az ország túloldalára, hogy ott horgásszunk. Sőt, azt is eldönthetjük, hogy milyen halat szeretnénk fogni, ha már pecázni megyünk. Vannak keszeges tavak, pontyos tavak, tokhalas tavak, pisztrángos tavak, tulajdonképpen mindenre van már megoldás, de tovább megyek, még azt is eldönthetjük, hogy mekkorát szeretnénk fogni az adott halfajból. Vannak olyan vízterületek, ahol sok kis ponty van, és vannak olyanok, ahol mondjuk nagytestű halra lehet horgászni. Ezek mind mesterséges tavak, de úgy gondolom, hogy a mai világban ez teljesen általános. Hiszen eldönthetjük azt, hogy ha bemegyünk egy boltba, hogy mi mondjuk olyan élelmiszer szeretnénk venni, ami a Kárpát-medencébe itt helyben készül, vagy a világ másik feléről való. Vagy eldönthetjük azt, hogy most sült keszeget szeretnénk enni, hiszen az él a vizeinkben, vagy mondjuk ördöghalat. De azt is eldönthetjük, hogy októberben almát szeretnénk enni, hiszen akkor van, vagy mondjuk eperre éhezünk meg, hiába kerül 3 szanyba, de megvehetjük, tehát a lehetőség adott. Hát, hogy ez jó-e vagy sem, ezt mindenki döntse el maga, viszont ez mindenkinek a saját döntése kell, hogy legyen. A döntést viszont segíti számos olyan csatorna, olyan platform, mint például a horgászatban a haldorádó.hu. Azért emeltem ki a Haldorádót, mert van ennek a weboldalnak egy kevésbé látogatott része, ez pedig a horgászvíz adatbázis, amelyben számos remek vízterület található meg, és ennek a kezelője Rokolya Peti, aki felhívott azzal kapcsolatban, hogy van egy új vízterület, ami be fog kerülni ide az adatbázisba. Ez a Tokai Kovács tó, ami tulajdonképpen egy vízrendszer, tehát több tóból álló vízrendszer, amelynek az egyik tava kiválóan alkalmas ilyen finom metód pecára, méghozzá célzottan nagy halakra történő finom metód pecára. Ez a tó, ahol egyébként pecázom, ez a féderes vagy bemutató tó. Ebben a tóban kizárólag nagy testű pontyok laknak, úgyhogy ennek megfelelően kell összeállítani mind a végszeléket, felszelést, csalogatóanyagokat, tulajdonképpen mindent. Hát ezért vagyok most itt, és erről fog szólni ez a film, amely rendhagyóan nem egy nap alatt készül, hanem 2 nap alatt, ugyanis ide minimum 2 napra lehet helyet foglalni. Nem nagyon akar feljönni, pedig szívesen megnézném már az első halamat a Tokai Kovács tóból. Hát azért jó mély víz van már a stég előtt. Aha. Na hol vagy? Nem nagyon látok semmit, mert borzolja ez a jó kis szél a vizet. Már csak azt látom, ha kidugja a fejét. Hát nyilván április eleje van, de a víz még olyan hideg, mint ha március lenne, mert túl sokat nem tudott márciusban melegedni. Utóbbi hetekben már igen, ott van de szép tőpony. Viszonylag ritkán láthatok nálam ilyen szűrőt, de itt a tavon az a szabály, hogy csak ilyen nagyméretű bojlis merítővel lehet dolgozni. Természetesen már össze is tekertem. Na most talán jó lesz. Fantasztikus az a bot, hogy ekkora halnál is még van tartalék benne. Hát a fárasztási java része az itt történik a stég előtt, mert idáig viszonylag könnyen kijött. De itt most... Na? Még nem. Micsoda hal! Oh, még visszamegy. Adok neki egy kis zsinort. Rá tudjam húzni a merítőre. Azért van benne erő a hideg víz ellenére is. Ez az! Meg vagy! Hú!
Ez a merítés volt a legnehezebb része a történetnek. Külön felhívták a figyelmemet a tógazdák, hogy a merítés után szépen kinyújtózva vigyem fel a halat, hogy nehogy az uszonyai sérüljenek. Még ebbe a merítőbe is történhet ugyanis sérülés. Oké. Na, gyerünk fölfelé. Na, ez egy komoly halacska. Ide akadt neki a száj sarkába a horog. Túl nagy felületet nem fog ez a 8-as vas, de viszont ugye vastag húsú, szakál nélküli horog. Pont elég volt, hogy ezt a halat kényelmesen ki tudjam fárasztani. És nézzétek csak, alig maradt seb a száján, amit egyébként le kell fertőtleníteni, mégpedig olyan sebfertőtlenítővel, amit itt kaptam a lőrházba. Érkezéskor mindenki kap egy ilyen kis fiola sebfertőtlenítőt itt a halőrházba, ami a viszonylag szigorú halvédelmi szabályzatok egyike, hogy csak ezzel lehet a sebet lefertőtleníteni. Bár nincs nagy nyoma, de azért ezzel lekezelem. Meg is mutatnám az első tokai pontyomat. Szép kis halacska. Nem szoktam halat mérni, mert szerintem az élményt azt nem kilókban mérik, de itt megkértek rá, hogyha fogunk halat, akkor mérjük le, mert a fogási eredményekből készül statisztika elkészítését segíti ez. Úgyhogy most mindjárt rátesszük ezt a mérlegre. Hát én most ezt így olyan 10,5 kilósnak tippelem, de majd látjuk, mit itt a mérleg. Hát most ugye tárázni nem fogok tudni, mert már beletettük a halmérőbe a halat, és fölöslegesen nem akarom törni. De ezzel együtt lemérem, aztán majd kivonom belőle a halmérőnek a súlyát. És nézem ezt az atomreaktort, hogy kell üzemeltetni. Aha. Mindenféle számok vannak rajta, úgyhogy nagy baj nem lehet. Na gyerünk, ráakasztom. Úgy. Pont jó, nem ér hozzá semmihez. Júj! 13,5 kg nagyjából. Jó, legyen 13.600, és akkor ráttuk az áfát is. Gyere vissza. Ha már a kezemben van a hal, akkor vissza is engedem. Aztán lemérem a zsákot. Azért itt tényleg komoly mérete van ennek a halnak. Így látszódik, hogy megcsillan rajta a napfény. Jöhet a következő. Na, csak a tisztánlátás kedvére akkor fejezzük be a mérést. 13,6 kg volt a halacska. A zsákkal együtt. Hát most nyilván a szél is fújja, de azt hiszem, hogy ez most nem annyira lényeges. Nem tudom, mennyit mutat. Na, állj meg szépen. Jó, hát legyen 1,6 akkor. Ennek a súlya, úgyhogy a hal volt 12 kg, tehát az első Tokai Kovács tavi pontyom. Tömege 12 kg. A következő, hát vagy nagyobb lesz, vagy kisebb, de teljesen mindegy. Állati jó peca már most. Júj.
Horgon is van a következő áldozat, ami nem más, mint egy szürke harcsa. Mondható gazda, hogy lehet, hogy fogunk harcsát, hiszen a hallisztes, húslisztes alapú kajákat imádják ezek. Hát már itt is van, mindjárt a második hal. Egy kis szürke. Szinte még nem ázott ki a kosárból a pellet. Ott van benne. Nagyon gyorsan elvitte a Hari. Könnyen fel tudta szívni ezt a kis horgot ebbe a nagy szájba. Gyanús volt már bevágás után, hogy egyrészt, hogy nem érzek olyan nagy súlyt, mint az előbb, másrészt meg össze-vissza rázta a bocspiccet, hát ezért tekergőzött ott a végén a nagy bajszú. Szerintem kétfajta hal él a Tokai Kovács-tó ezen tavában, ami a féderes, vagy más néven bemutató-tó. Ponty és harcsa. Hát kettőből ezt abszolváltam is. Úgyhogy ebből látszik, milyen jól felkészült pecás vagyok. Na, mehetsz, Hari. A bevezetőben említettem, hogy 2 napra érkeztem ide horgászni, de valójában ez a 2 nap, ez új 2 nap, hogy az érkezés napja az úgy történt, hogy ugye itt el kell foglalni a szállást, hiszen minden egyes horgászhelyhez van szállás lehetőség. Ez már hevitte az időt, úgyhogy dél volt, mire tulajdonképpen sikerült bedobni, és holnap olyan délután 3-ig tervezem a horgászatot. Nem tudom, hogy éjszaka fogok-e pecázni, nem tartom valószínűnek, bízom benne, hogy a nappali órák is eredményesek lesznek. Az előbb még Nagykabátban voltam, ami azért van, mert egyébként jó idő lenne, de annyira hideg metszőszél fúj, hogy fel kell venni a kabátot. Most azért vettem le, mert már szembefordult velem a nap, ugye, hogy már azért délután van, és ide tűz a stégre, úgyhogy most egyszer melegen van, egyszer fázom. Ez most egy ilyen változó időszak az időjárásban. Nem tudok dobni se, ha nem veszem fel a napszemüveget, mert egyszerűen nem látom a célt, ami pedig jól jön, mert át kell dobni oda a túloldalnak a tövébe. Felmerülhet a kérdés, hogy mi okból kell finom metódtechnikával horgászni nagytestű halakra. Hát egyszerű ennek az indoklása, mégpedig az, hogy a víz még rendkívül hideg. Tehát most az a nagy etetés, nagy mennyiségű kaja beszórás és annak a meghorgászása nem feltétlenül működik, ugyanis március hónapban alig melegedett valamit a víz, mert hát ugye volt március közepén kemény éjszakai fagyok riogattak még minket, és rendkívüli módon visszahűtötték a vizet ezek az időjárási kis anomáliák. Éppen ezért hiába van sok hal ebben a vízben, és nagy testű halak, ha azok nem táplálkoznak, ugyanis a víz, amiben élnek, tehát a testhőmérsékletük is még hideg. Éppen ezért nagy etetéssel most se dolgozom, nincsen nagy alapozó etetés, csak metód kosárra juttatok be kevés mennyiségű etetőanyagot. De azt megpróbálom egy helyre bejuttatni, azzal a bottal most be van dobva, a másikkal pedig úgymond kereső horgászatot végzek ott a túloldalon, mert hát azt mondták nekem, hogy oda kell dobni, én meg jó fiú vagyok és oda dobok. Na de milyen botokkal próbálom ezt megoldani? Az új Fine Method szériából hoztam a 380-as Medium Heavy-t és a 390-es Heavy-t. A 390-essel dobálok egy helyre, mert nagyobb a dobó súlytartományra fel tudom rakni a 45 g-os Dart Pro akvakosarat, ugye az XL-eset, abban nagyobb gombóc fér, azzal egy helyre dobálok, míg a 380-assal 50 g-os Dart Pro akvakosárral pásztázom a túloldalt. De egyszerre csak egy bottal horgászok, még pedig azért, mert hiába
azért messzire dobnék egymástól, ment a két helyet nézve. Mégse szeretném szétcsapkodni úgymond ott a vizet, hiszen ezek a halak itt ahhoz vannak szokva, ugye túl sok horgászhely nincs a tavon, meg túl sok horgász sem ég, koratavasz van, nem szeretném azt, hogy állandóan ez a csobogás riasztóan hasson rájuk, mindig csak egy bottal pecázok, és ilyen 8-10 perces ütemekbe, hogy legyen azért ideje a nagytestű halnak megtalálni a cuccomat. Mindkét botra 6000-es méretű fine káporsó került, amely teljesen ideális kiegészítője ezeknek a botoknak. Zsinór pedig 0,22 mm-es Max Fader Black. Azért 0,20, hoppá, közben ezt derékba verte a ponty. Basszus, kapaszkodok be, mindjárt behúz a vízbe. Tehát azért 0,22 mm-es, mert ezen a tavon ez a minimum, amit lehet használni. Dobóelőke is van fönn, 0,30 mm-es Guru Shield. Lehet ugyan fonottat használni, de én nem annyira szeretem ezekhez a lágy, rugalmas botokhoz. És horogelőkébe se fonottat tettem fel, hanem monofilt, méghozzá 0,22 mm-eset, az aztán bírja a gyűrődés. Horog az szép nagy van fenn, de a horoghoz majd visszatérünk, meg a csalitüskéhez, majd amikor a csalit mutatom be, mert az fontos. Most kifárasztom ezt a kis halacskát. Komoly hal lesz ez is, bár, mint mondtam, a víz rendkívül hideg és túl nagy ellenállás nem fejt még ki a hal, viszont marha nehéz. Tehát érzem, hogy nehezen tudom mozgatni azt a nagy súlyt, amit cibálok. Ugye fontos az is a végszereléknél, azt nem mondtam el, de azt gondolom, hogy egyértelmű már, hogy ugye inline metódkosárral pecázom, hiszen a legtöbb metód az inline, és itt nem is lehet mással, ugyanis elhagyósnak kell lenni a végszereléknek, tehát ha a hal megtép, vagy beszakadok, vagy valami, akkor végtelenségig csúszni kell a kosárnak, hogy le tudja húzni a felesleges zsinórról a hal, illetve hát a zsinór ki tudja húzni a kosárból, ugye. És a másik fontos, hogy ugye éppen emiatt nem szabad felső ütközőt tenni. Tehát ilyen önakasztós ütköző az fölülre tilos ezen a vízen is. Visszatérve a szükséges kiegészítőkre, meg eszközökre, túlságosan nagy vízi színpadot nem kell itt beállítani, mert ez a stég ez nagyon stabil és masszív, de elég lenne tulajdonképpen egy kis kempingszék is. De ugye a bot stabil letétele miatt választottam azt, hogy most egy ilyen ülőalkalmatosságra fogok csücsülni, mert így tök stabilan le tudom tenni erre a féderkarra azt az egy botot, amivel horgászom, nem kell attól félnem, hogy a hal elviszi. Főleg ugye azért nem, mert klipszelve horgászom, tehát itt nincs az, hogy majd szabadon futóra teszem az orsót, hogy vigyen nyugodtan a hal, mert ha őt nyugodtan vinné a hal, akkor beugrana a bozótba. Tehát ez aktív horgászat, attól függetlenül, hogy itt van egy kis házikó, meg terasz, meg minden. Itt aktív horgászatra van szükség, mindig a bot mellett kell lenni. Rég megdőlt már az a teória, hogy ilyen nagy testű halakra kizárólag jó erős bottal lehet horgászni, meg kell. Jó, persze nyáron, mikor maxon járatják a testüket a halak, akkor azért van több erő bennük, de ezek a modern metódbotok olyan szinten kidolgozzák a halat, a hal kironásait, hogy elképesztő fárasztási élményt és hatékonyságot nyújtanak. Tehát egy ilyen nagy hal, ilyen vízhőfoknál nem ellenfelelnek az összeállításnak. Nekem viszont ellenfelem ez a rövid merítőnyíl, hosszúhoz vagyok szokva. Elég nehéz. Ott a szájában a csali, nézd csak. Ez az. Gyere csak ide. Jaj. Ott van a szájában benne a csali. Jól akadt szájperembe. Itt a kicsit megfarigcsált Master Popat. Ez kellett neki. Közelharcot kell vívni ezekkel a kis mamutokkal itt. Az micsoda jó húsban van ez a kis pacni.
csali az még tökéletes, nincs pazarlás, az még jó lesz egy dobásra. Viszont ha már a végszerelékről, meg úgy általánosabban a felszerelésről beszéltem, akkor szeretném megmutatni ezt a kosarat. Illetve nem is a kosarat, mert az szerintem jól ismert már ez a Dart Pro Aqua, hanem magát a kosártöltést. Ugyanazt fogom használni, mint a királypontyhorgásztam a legutóbb, nagy halazáshoz ott is, ezt az Aroma Mester törtőszerszámot, mert ezekben a hideg vizekben még nagy jelentősége lehet annak, hogyha van egy kis plusz íz ott bent a kosárba, aminek oda szív a hal. Nem kell sokat tenni bele, itt most főleg nem. Így, ugyanis itt sűrűn van dobálva, tehát nincs az, mint általában, hogy a nagy halak miatt sokat kell várni, mert ez a 8-10 perc ebben a hideg vízben, én azt gondolom, hogy még így se sok. Ha normál méretű halakra horgásznék, le lehetne ezt szorítani akár 5-6 percre is, de itt nagy halakról van szó, és annak azért nem árt egy kicsit több időt adni. Így néz ez ki, ugyanúgy a pellet rétegek közt van a csali és az aroma is, így aztán ezen nem tudja a hal kikerülni, hogyha bármelyiket fel akarja szippantani, hogy a horog is a szájába kerüljön. Gyorsan bedobok, hát ha olálkodik ott még egy ilyen szépség. Hát ha ma már több halat nem fogok, akkor is elégedett vagyok ezzel a pecával. Hát egy biztos, hogy nem annyira szeretek másra aludni, mint a saját ágyamba, de itt jót fogok szuszókálni, főleg ha álmomba előjöttek ezek a halak. Ezen a tavon kifejezetten nagy hangsúlyt fektetnek a halvédelemre. Az első számú eszköze ennek ez a nagyméretű bölcső, ami minden stékhez, minden szálláshoz, minden horgászhelyhez van. A mérlegelőháló, amivel a halvisszengedést lehet elvégezni, illetve lehet lemérni vele a halat. A szájfertőtlenítő, illetve a sebfertőtlenítő, amit itt mindenki kap érkezéskor. És a legeslegfontosabb halvédelmi eszköz itt a víz. Lelkemre kötött a tógazda, hogy mindenképpen mondjam, hogy csak vizes bölcsőbe szabad beletenni a halat, nyáron főleg, de ilyenkor is, ugyanis azért az nagyon fontos, hogy ezek a méretű halak biztonsággal vészeljék át ezt a kalandot.
Nagyon csípő szél lett így estére, konkrétan ide fagyok mindjárt stékhez. Úgyhogy eddig csak 50-50 volt, hogy horgászom éjjel vagy nem, de hát ebben a hidegben annyira nem fog kikívánkozni az ember erre a stégre, de így naplementében azért még elhúzta egy jó ponty. Nagyon szép a naplemente, gyönyörű látvány. Épp mondtam Tominak, hogy csodálom, hogy a fényváltás nem ad legalább egy jó kapást. Rá egy perccel el is húzta a hal. Nem ponty. Húha. Elég komoly halacska. Na gyere! Ott a száj sarkába. Csali. Megvan. Hát ennél jobb zárás nem kell egy horgásznapnak. Azt hiszem, hogy a mai napot én ezzel a hallal lezártnak tekintem. Visszaengedem, már nagyon makacs, és utána jöhet a vacsora. Aztán holnap reggel folyt köv.
egész éjszaka tombolt a szél természetesen, és most hajnalra, illetve reggel egy kicsit talán csillapodott. Úgyhogy mikor az első dobást intéztem, egészen tűrhető volt, és a tegnapi horgászhelyen mögé dobtam be körülbelül 2-3 méterrel a kiskosaras szerelékkel, mert tegnap igazából minden hal a központosított helyről jött, ahol mindig ment a dobás. Mondom, megnézem most az első dobás reggel, hogy mi történik ott bent. Bedobtam, és körülbelül 3 perc múlva ez a gyönyörű spanyol mintás hal, ez úgy jelezte, hogy ő ott rákcságat. Hát azért marha jó így kezdeni egy horgásznapot, őszintén megmondom, egy ilyen hallal. Éjgyomorra. Hatalmas élmény itt a peca, komolyan mondom, tehát ez valami csoda. Hát ideje rátérnünk arra, hogy tulajdonképpen mivel is sikerült ezeket a szép halakat megfognom, mi került a kosárba. Azonban mielőtt ezt elmondanám, nagyon fontos kihangsúlyozni, és szerintem láttátok is a kifogott halakon, hogy ezek rendkívül jól tartott halak. Nagyon nagy hangsúlyt fektetnek ezen a tavon a halak takarmányozására, és minden horgász, aki idejön, minden napra kap egy fél vödör ilyen kaját, hogy beszórja a halaknak. Igazából ezt lehet etetési célra használni, lehet horgászni is vele, viszont ugye nekem ez nem annyira volt opció, ugyanis ez ilyen szép nagy szemcsézetű granulátum, viszont érdemes mindenképpen megnézni, megszaglászni, hogy milyen magas tápértékű hal eledellel vannak itt ezek a pontyok takarmányozva. Hát ezért néznek ki úgy, hogy koratavasszal kicsattannak az egészségtől. Viszont van itt egy olyan szabály, hogy minden nap kötelező egy ilyen félvödör etető anyagot, hát illetve ezt a pelletet bedobni a vízbe. Na most a mai horgászatomhoz, illetve ez a horgászathoz, amit én most itt űztem, ez nem volt összeegyeztethető, de ez mindenképpen bekerül a vízbe, csak nem a horgászhelyen, hanem máshova szórtam ezt be, hogy mindenképpen eleget tegyek a szabályoknak. De ugye ez egy nagyon jó kiindulási alap, hogyha ilyen magas tápanyagtartalmú granulátumokkal, peletekkel tetik a halat, és nem csak ezzel, ami itt van, hanem kapnak ezek a akvagarant peletet is, úgyhogy egyértelmű, hogy ez kihagyhatatlan abból a keverékből, amit én a kosárba teszek. Ráadásul ugye az is indokolja itt a peletes horgászatot, azon kívül, hogy ez vannak hozzászoktatva, hogy porállagú kaját tilos a vízbe juttatni. Szóval a keverékem egyik részét Aquagarant Universal 4 mm-es, mert hát ilyen nagy halakra horgászom, pellet teszi ki. A következő, ami ebbe belekerül, illetve egy nagyon fontos alkotóeleme ennek a mixnek, az az új Haldorado Monster Pellet Box tonhal szúnyoglárva változat. Azért ez, mert ugye ez is jellemzően Aquagarant pelleteket tartalmaz, ennek egy mesteri keveréke, ez viszont ez ízesített. És ahhoz, hogy az én pici kis maréknyi etetőanyagomat a hal megtalálja és azt meg akarja szerezni, az mindenképpen valami ízesített változatot kell bejuttatnom. Ráadásul ez a tonhal szúnyoglárva ízvilág, ez egész évben fogós. Ennek az az oka, hogy a szúnyoglárva természetes táplálékát képezi a halnak télen-nyáron. A tonhal az pedig egy régóta bevált ízvilág nagypontyhorgászat során. Tisztán emlékszem, hogy láttam már olyat, aki például a tonhal konzervet pépesített bele az etetőanyagba, és azzal horgászott. Hát itt erre nincs szükség, mert ugye belekerült ebbe a granulátumba, ez más formában. Ezt ha kibontjuk, láthatóvá válik, hogy ez nem egyszínű, hanem vannak benne színes szemcsék, ami az attraktivitást mindenképpen növeli, valamint van hozzá egy ilyen aroma kivonat. Ezt érdemes ráönteni, ugyanis ezzel is ízesebb, aromásabb, teltebb lesz az a töltet, amit készítünk. Úgy kevertem én ezt be, hogy 2 doboz Monster Pellet Boxhoz fél csomag Aquagarant Universal került, ez lett benedvesítve ezzel az aromakivonattal és vízzel. Tegnap reggel délelőtt érkezéskor kevertem be egy adagot, valamint este kevertem még egy fél adagot, és ez van most ott a tálcán, tehát bőségesen elegendő. És itt jegyezném meg, hogy ez azért rendkívüli, és olyan furcsa ezt kimondani, hogy hát ha mindent összevetünk, akkor körülbelül 1,5 kilogramnyi kajával meg lehet oldani 2 nap nagyhalas horgászatot. Nem kell beszórni több kiló etetőanyagot. Mindig mondják egyébként, hogy amikor eljövünk forgatni filmet, akkor nekünk hetekig etetik előre a helyet. Tehát nincs rá szükség. Ezekből a modern, rendkívüli
tápanyag tartalmú eledelekből egyszerűen nem kell sok, felesleges sokat beszórni belőlük, mert bőven elegendő annyi, amit a kis metodkosárral bejuttatok. Jó, persze, hozzáteszem, hogy most a víz nem lehet melegebb szerintem 8 fokosnál, tehát még a hal azért nem habzsul úgy, mint nyáron. Nyáron, ha ezt a nagy vödörrel beönteném oda, vélhetően pár óra alatt ez eltűnne és felenné a hal. Viszont ha most beönteném ezt oda, akkor azt érném el, hogy biztos, hogy lenne ott hal, csak lehet, hogy eljárkálna rajta, nem biztos, hogy az én kis kosaramat megtalálná, éppen ezért lassítaná az én metód horgászatomat, úgyhogy ez bekerült oda kicsit távolabb a horgászhelyemtől, ott hagy nyüzsögjenek rajta a halak. Én, ha oda csalom a halat, én szeretném megfogni. Megfogni pedig akkor tudom, hogyha a metódkosaram közelében van a hal, sőt, rászív arra. Itt a metód módszer az, ami annyira eredményessé teszi ezeknek a nagy tápértékű eledeleknek a használatát, hogy a kettő együtt egyszerűen, hát csúnya szóval élve, halálos kombináció. Tulajdonképpen minden egyes halat ebbe a tóból ki lehetne fogni ezzel a technikával, annyira eredményes a pontyhorgászat során. Ha jókor, jót dobunk be, jó helyre, azért ezeket fontos kiemelni. Ahogy csalogatóanyagból és etetőanyagból, úgy csaliból sem kell túl sok, ha tudjuk azt, hogy melyik az, amelyik jó. Hát most ezért ezt előre nehéz tudni, de mindenféleképpen a csalit ahhoz kell idomítani, hogy milyen etetőanyagot teszünk a kosárba, milyen annak az ízvilága és milyen a színvilága. Ez a Monster Pellet Boxhoz, ez a tonhalszúnyoglárvához van csali is optimalizálva, sőt olyan is van, amely kifejezetten fédereseknek való. Ez a Haldorado Monster Pop-Up Method névre hallgat, 9 és 11 mm-es golyócskák vannak ebben a dobozban, méghozzá nagy felhajtó erejűek, de erre majd mindjárt visszatérünk, mert fontos az, hogy milyen horoggal és milyen tüskével kínáljuk fel. A csali színe barna és piros, ilyen, hát nem mondom, hogy teljesen mosott színű, de nem annyira élénk, mintha fluo lenne. Ez a visszafogott szín, ez tökéletesen alkalmas arra, hogy a zavaró apró halak ne annyira vegyék észre a csalit, de mivel nagyon könnyű a ponty, gyorsan fel tudja ezt szippantani. Mivel tegnap az első alatt ezzel fogtam, innentől kezdve nem is volt értelme, hogy én csalikat próbálgassak, úgyhogy csak ez került a tálcára, nem kell ezt túl bonyolítani, ha működik a dolog. Ennek az ízvilágnak, tehát a tonhalszúnyoglárvának van gél változata is, Gél Booster névre hallgat. Ezt az Aromamester töltőszerszámba kínáltam fel, ezzel lehet igazán a hal figyelmét oda irányítani a gombócra, és azzal együtt már a csalira és a horogra is, amelyet így felszippant, hogyha központosítva van természetesen az aroma, és nem csak úgy hegykén rákenve a tetejére, hogy szétszóródjon, hanem ott egy pontba van leszorítva az aroma és a csali is. Egy pár dobásig az állandó helyem nem adott halat, sőt beleúszás se volt, ami meglepő, mert eddig mindig volt, még halat se fogtam rajta. Úgyhogy bedobtam oda a nád CD-be ezt, a kiskosarasat, és egy olyan 5-6 percre azért csak elhúzta valami. Változik az idő megint, elképesztő, hogy egy napon belül mennyit tud változni az időjárás. Most a szél már kicsit alább hagyott, viszont elkezdett szemerkélni az eső, és lehet, hogy ez hatással van ezekre a halakra. Pattant a bot, azt hittem, hogy elment a hal, de nem, csak ahogy forgolódik. Egyébként ezért kell ez a vastagabb dobóelőke, sokszor nem csak a dobás kivitelezés miatt, hogy legyen tartalék, amikor dobsz, hanem az ilyen dolgok miatt is. Ugye itt a hal azért folyamatosan pörög, forog, vergődik ott, beleakadnak az uszonyai a zsinórba, főleg ugye a bognártüske, ami nagyon veszélyes, és egy vékonyabb zsinort, még egy 22-eset, amilyen a főzsinóron, ez könnyedén eltéphetné, vagy legalábbis megsérülhetne úgy a zsinór, hogy utána a következő halnál elszakad. Úgyhogy mindenképpen kell valami előtét zsinór szerintem, akármilyen is a terep, akármilyen is a dobástávolság. Szerintem egy ilyen 30-as előtét zsinór mindenféleképpen szükséges mindenhol, már nem is nagyon dobok be nélkül. Itt lehet egyébként fonottat használni, de én nem azt használok, csak mondom, hanem monofilt,
sőt horogelőkéből is lehet fonottat használni, de abból is monofil van fönt. Ami viszont kikötés, a szakál nélküli horog. Nem tudom, erre kitértem-e már, de ez itt szabály. Sokan azt gondolják, hogy a lágy felszerelés az fárasztásnál azt eredményezheti, hogy alárendelve leszünk a halaknak, pedig szerintem épp ellenkezőleg sokkal inkább érzem ezekkel a botokkal azt, hogy én irányítom a fárasztást, mint egy erősebb bottal, mert itt mindenre van reakció. Tehát, hogyha menni akar a hal, akkor akár a bot rugalmasságát kihasználva tudom engedni, ha akarok, a fékkel tudom engedni neki, és mindig van valami, ami rugalmasságot kölcsönöz, és ezáltal biztonságosabb lesz a halfárasztás. Ahogy a Fimax botok nagy kedvenceimé váltak, úgy ez a Fine Method is az egyik kedvenc bot családom immár. Na most hol a hal? Mindjárt bemegy ide a stég alá, de simán ki lehet fordítani. Hiába nem erős a bot, meg nem egy dulum, akkor is ki lehet vele fordítani, hiszen viszonylag állandó, stabil ellenállást tudok biztosítani, és egyszerűen nem tud tovább úszni, mert annyira rugalmas a bot, hogy kidolgozza. Tehát elképesztő, hogy mit bírnak ezek a pecák. Egy nagyon komoly adat egyébként erről a pecáról, hogy hát már a vége felé közelítünk, de nyilván ilyenkor egy forgatás más, mint egy átlag peca, tehát sokszor munkával telik, kevesebb a dobás, stb. De a lényeg, hogy nem tudom pontosan hány darab nagytestű ponty lett megfogva, de ami meghökkentő adat, hogy fárasztás közben egyetlen egy sem ment el. Úgyhogy azért ott van bent akadó is, meg ilyenek, de nem ment el hal. Most ennek az egyik oka nyilván a jól összehangolt felszerelés és végszerelék. Mondjuk, ha tovább bénázok itt a stégni, akkor lehet ez lesz az első, ami elmegy, de nem. Kifordult. Tehát a jól összehangolt végszerelék, a jó vastaghúsú horog, ez fontos. A másik pedig az, hogy egyszerűen a halakkal való bánásmód. De nem magamra értem, hanem ugye az itteni horgászokra és a tógazdára, hogy azért itt nincs agyonhorgászva, a víz, van ideje regenerálódni a halnak. Nem érzékeli azt az ember, hogy olyan halakat fog ki, amelyeket előtte 128-an megfogtak, pedig hát nyilván így van, de szépek és egészségesek a halak. Szájuk is épp mindnek, meg tud ülni benne a horog. Ez az. Ő is visszahozta a csalit, úgy látom. Ott van. De felületi akadás, oda nézzetek, milyen vékonyan ül. És mégis itt a hal a merítőbe. Azaz. Szóval ezért olyan kevés itt a halvesztés. Nézzétek meg, milyen tökéletes a szája. Szerintem ide akad be a horgom. A pici kis seb, de nincs széttépve, szétvágva. Annyira szép kis hal. Tehát elviszem hozzá. Mondta Rokolya Peti, mikor készültünk pecázni, mondta, hogy papikám, abban válogatott halak vannak. Jó, hát mindenki ezt mondja, de hát azért ezeket a fotókat, ha visszanézem, meg ezeket a felvételeket, hát tényleg. Tehát, és nem csak, hogy szépek ezek a halak, tényleg minden uszonya helyén van, gyönyörű színekbe pompázik, hanem olyan súlya van, mint hogy darab követ tartanék a kezembe. Nagyon tömörek ezek a halak, hát nyilván jó vannak tartva. Alig bírom már tartani.
Az előbb méltattam a metód módszert, hogy milyen zseniális is ez, viszont mivel ez egy egyszerű, de mégis hatékony technika, itt az apróságokban vannak a buktatók. Minden egyes pici kis részletnek a helyén kell lenni, méghozzá tökéletesen a helyén kell lenni ahhoz, hogy az eredményesség megmaradjon. Éppen ezért fontos a csali felkínálás. Sőt, az egyik legfontosabb dolog metódhorgászatnál csali felkínálás, mégpedig azért, mert hogyha a horog nem áll megfelelő pozícióban, akkor egész egyszerűen a csali kifújásakor nem tud megakadni. Ugye a csalit mondtam, hogy egyetlen egy fajtát használtam ezen a horgászaton, viszont ebben 2 méretű csali van. Mind a 2 mérethez van megfelelő felkínálási mód, ezt szeretném most bemutatni. Azt is még előre leszögezném, hogy horog tekintetében sem variáltam túl, ugyanis ezeken a vízterületeken, ami bevált nekem horog, az a Method Pro. Nem nagyon kell ezen se változtatni, mert ez egy vastaghúsú, erős, nehéz horog, amit a nagy hal könnyedén meg tud mozdítani, és ez a vastag horog azért megül úgy a szájába, hogy még a kicsi méret ellenére sem tud onnan kiszakadni. Hát kicsi méretet itt úgy értem, hogy a 10 kilós halakhoz mérten kicsi. Ez a 8-as horog. Mind a 2 végszerelékemen ez van fent, csak más csalitüskével és más csalival. A nagyobb méretű kosárhoz nagyobb méretű csalit használok, azért, hogy egész egyszerűen a kupacban azért feltűnő legyen. Ez úgy van megkötve, hogy 22-es monofil zsinór a horogelőke, és a csalitüskét is a monofil zsinórra kötöttem rá. Így kicsit kevesebb a mozgástere, mint hogyha monofil helyett fonott hajszálelőké lenne, de mégis azért van holtjátéka, tehát azért tud mocorogni, főleg úgy, hogy ez egy nagy felhajtóerejű csali, tehát azért meg tudja mozdítani a csalitüskét. A csalitüske ebben az esetben 10 mm-es, normál vastagságú, méghozzá azért, mert hogyha a nagyobb méretű pop-up csalit feltűzöm rá, tehát a 11 mm-et, akkor egész egyszerűen annyira kikönnyű, hogy néha már meg is emeli még ezt a nehéz horgot és nehéz csalitüskét is. Ezt minden esetben ellenőrizni kell egy tál vízben, és hogyha úgy ítéljük meg, hogy nem merül le a vízfelszínről a csali, akkor kicsit körbe kell ezt kaparászni, le kell a csaliba egy picit faragni. Itt nem kell túl sok mindenre gondolni, csak egy pici kis úgymond forgácsot leszedni a széléről. Ezáltal mondjuk a csali amorfis lesz, ami sokszor eredményesebb, mint a sima szabályos golyó. Így ez a méretű csali, ha ezt ide beteszem a vízbe, akkor most elvileg és gyakorlatilag is tökéletesen süllyed, ami nagyon fontos, hogy lassan süllyed, tehát ha megnézitek, ráteszem, és szépen komótosan süllyed le a fenékre, folyamatosan tör fölfelé a csali, miközben a horog lent helyezkedik el a mederfenéken, illetve a kosárban benne, a kajakupasz tetején. Ha oda szívva hal és ki akarja köpni, az akadás garantált. Itt most már a másik végszerelék van a kezemben. Azt még nem mondtam el, hogy amivel egy helyre horgáztam folyamatosan, ez egy XL-es méretű kosár, méghozzá 45 g-os. Amivel pedig mögé horgászom, az egy L-es méretű 50 g-os Dart Pro Aqua kosár. Ez azért fontos, mert itt a horgászat menete úgy néz ki, hogy 2-3-at dobok a nagykosarassal, hogy legyen benne mindig egy helyen pelletkeverék, és utána, hogyha azon nincs kapás, akkor mögé dobok 2-3 méterrel, és ott nézem meg, hogy van-e ott hal. Igazából egy kivételével talán mindet az etetés kellős közepén fogtam. Etetés, hát az pontos horgászém kellős közepén fogtam. Igaz, nem is nagyon dobtam túl, hisz nem is dobtam mögé, hiszen mindig elhúzta az etetésről, de hogyha olyan a szituáció, hogy nem visz az etetésre, akkor mindenképpen kell egy másik bot, amivel mögé lehet nézni, és esetleg az óvatosabb halakra is legyen megoldás. Szóval ez a kis kosaras végszerelék. Mind a kettőn egyébként ugyanaz itt a megütköztetés és a rögzítés. Van itt egy ilyen féder, gyors kapocs gyöngynek a kis ütközője. Ez csúszik rá, így szépen erre a forgóra, ami tulajdonképpen egy karabineres forgó, és ebbe van beleakasztva a monofil horogelőke. Azért kell ez a karabineres forgó, hogy szabad mozgása legyen az előkének. Na de térjünk vissza igazából a csalizásra, csak azért kell ezt megemlíteni, mert ugye ezen egy vékony tüskével kötött horog van, ugyanaz a méret, ugyanaz a 8-as Method Pro vastaghúsú horog, viszont erre kis csalit teszek föl, amelyhez bőven elegendő a fonott hajszellőkére kötött
fine 10 mm-es tüske, ahhoz, hogy lesúlyozzam, de meg is mutatom mindjárt ezt. Kiveszek egy kisebb darabot, erre a vékony tüskére felhúzom, és hogyha ezt beleteszem ide a tálkába, akkor ez a kis tüske, ez bőven elegendő arra, hogy ezt szép lassan süllyedve, de azért lent tartsa a kosárba, illetve a mederfenéken. Mind a két csalizási technika nagyon jól működik, az egyik a nagyobb csali, másik a kisebb csalihoz való, de nagyon fontos, hogy mindig, minden körülmények közt ellenőrizve legyen bedobás előtt a csali pozíciója, mert ezen múlhat az, hogy fogunk-e halat vagy nem. Ne lebegjen a csali, ne heveredjen el a fenéken úgy, mint egy darab kő, hanem legyen pillekönnyűen balanszírozva, akkor már legnagyobb esélyünk arra, hogy a ponty oda szívjon neki. Ő az első olyan hal, amin látok sérülést, és ismerve a tónak a szabályait, a tulajdonosokat, és ugye a helyi horgászokat, akik betartják a szabályokat, nem megszokott látvány, de szerencsére pont itt van Dávid, az egyik házigazdánk, és tőle kérdezem, hogy szerinted mi okozhatja ezt a sérülést? Sziasztok! Valószínűleg, mivel ekkora tehát teljesen egészséges halak lettek itt a tavaly év végén betelepítve, valószínűleg a káró okozza. Sokan nem gondolnák, hogy ekkora halakat is bánt a káró. Viszont amikor nagy csapatba vadásznak és terelik össze a halakat, akkor mindennek neki mennek, ami ott előttük van, és sajnos egy ekkora halba is kárt tudnak tenni. Nagyon ritka, hogy elhulláshoz vezessen, viszont elég csúnya sebet tudnak rajtuk csinálni. De hát mondjuk, ha kellő mértékű a seb, akkor akár is fertőződhet. És ez lehet a baj, pont ebbe a felmelegedő időszakban, amikor sajnos ezek a halaknak a betegsége a legaktívabbak. Ilyenkor a halak szervezete még nem olyan erős, mert egy 16 fok feletti vízhőnél már annyira erős, hogy nem lehet ebből gond, de ebbe az átmeneti időszakban sajnos ilyenkor állhat fenn olyannak a veszély, hogy elpusztul a hal. Hál' Istennek ez ritka, de előfordulhat. Elképesztő, hogy még ilyen szintű és méretű halakba is kárt tud tenni a kárókatona. Hát ez is egy figyelmeztető jel, hogy kell ellene tenni valamit. Jó súlyban van azért, attól függetlenül, hogy ő megsérült táplálkozásban, szerencsére ez nem zavarta. Igen, úgy látszik, hogy valószínűleg ki fogja heverni. Érdemes azért ezt ilyenkor lefertőtleníteni, ugye azzal, amit kapunk. Igen. Arra is fújunk. Amit minden horgász kap sebfertőtlenítőt itt érkezéskor, az nem csak a horogütöttesebb kezelésére való, hanem ezeket a sérüléseket is le lehet kezelni, ahogy Dávid előbb mondta, úgyhogy fújok is rá mielőbbi gyógyulás reményében. Kicsivel több mint 24 órával ezelőtt pont itt álltam, viszont akkor még nem tudtam, hogy az idei tavaszom legjobb horgászatában lesz részem, sőt remélem, hogy az egész évet meghatározza ez, hiszen ilyen méretű halakat, ilyen sűrűn én még életemben soha nem fogtam, sőt,
Nem csak az, hogy ekkorákat, hanem ilyen úgymond minőségű halakat. Nos hát látjátok, ilyen horgászvizek is vannak Magyarországon, és a legjobb az egészben, hogy ide bárki bármikor ellátogathat. Ennek mindössze egyetlen egy feltétele van, az, hogy a szabályokat elfogadja. Tudomásul kell venni, hogy az ilyen jellegű vízterületeken a nagytestű halak óriási értéket képviselnek, amelyeket meg kell védeni. Éppen ezért nem kell csodálkozni ezeken a szigorú szabályokon, amelyeket itt is be kell tartani, hanem egész egyszerűen csak tiszteletbe kell tartani, és azok tudatában kell horgászni. Mind a hal fárasztása, megfogása során, mind pedig a parton történő úgymond megörökítés során ezekkel a pontyokkal, harcsákkal vagy tokhalakkal fogjunk bármit is, tisztelettel kell bánni. Ha ez megtörténik, és a horgász így jár el, akkor azt gondolom, hogy minden ilyen jellegű vízre, ide a Tokai Kovács-tóra is nagy szeretettel várják a pecásokat. Látogassatok el ide, hiszen fantasztikus élmény ez a horgászat, történjen bármelyik tavon is. Bízom benne, hogy ennek a filmnek a láttán ti is kedvet kaptok a horgászathoz, és azt is remélem, hogy a bemutatott praktikákat eredményesen fogjátok tudni alkalmazni, akár ezen a tavon, vagy ha nem itt, akkor hasonló adottságú horgászvizen. Hogyha tetszett a film, akkor mindenképpen lájkoljátok, és iratkozzatok fel a Haldorado Fishing TV-re, hogy hasonló tartalmakat nézhessetek.